Ugye ez érdekes volt, teljesen függetlenül kezdték el egymástól. Megmondom őszintén, nem tudom, hogy a nagypapám hogyan került bele, ő agrármérnök volt, de hogy hogyan volt az indítatás, vele párhuzamosan szintén agrármérnök édesapám, és ő került el egy TS-hez, ahol mérnök volt, de hamar szembesült vele, hogy innen ki szeretne ugrani, és elkezdte a csirkenevelést. Akkor még csak és kizárólag előnevelt csirke, vásárolt csirkéből. Mások voltak a piaci viszonyok, tehát ott akkor egy előnevelésből nagyot lehetett előre lépni. Párhuzamosan egymás mellett csinálták, és akkor későbbiekben megkinőtt belőle ez a vállalkozás. Először csak egy kis teleppel, egy kis keltetővel, aztán utána lett ez a nagy telep, és akkor ez is folyamatosan fejlődött. Utána lett bértelep, amikor már az is kevés volt, akkor pedig belekezdtünk az alavári beruházásba. Az egy kis istálló volt, amihez emlékszem, hogy édesanyámhoz hazajöttünk, hogy csak ki kell fizetni, és mehet bele a madár. Ehhez képest a vételárnak a másfélszeresét rá kellett költeni a felújításra, és ehhez képest még mindig nem volt egy olyan szintű istálló, mint amire az ember vágyott. Hála jó Istennek az évek alatt a piaci növekedés és a piaci igények, ez mindig kérdés, hogy mi tudtunk ügyesen növekedni, vagy a piacnak volt igénye ránk, és akkor a kettő összetalálkozott, de mindenképpen egy pozitív irányba tudtunk előre menni, és ott volt szükség egy nagyobb beruházásra. És akkor innentől indultunk meg, hogy először legyen csak egy istálló, igazából kettővel indultunk, és akkor utána volt a kérdőjeles harmadik, és akkor szerencsére jött egy pályázat, és a 3-as, 4-es az már pályázatból volt. Tartóság, ugye ezen kopás nem látsz, tehát nem mindegy, azért egy műanyag tányéroshoz képest, tehát az már egy év után már szinte tányért cserélsz, ezen meg semmi nem látszik. So we have to care about our birds to do the peak as much as we can.